24, 25. Csernobyl kiadás vagyok. Néztek engem már 31-nek is szól engem. És 17-nek? Milyen Csernobyl? Engem szoktak annyinak nézni. Májusában 86-ból volt. Nem látod, milyen hülye vagyok? Kell lennél több bizonyíték? Nem. De az mi a faszom? Jó, hozd már ide. Szeretném, ha jövőre nézően ez egy tanulság lenne, az ilyen is hasonló esetek megfelelő helybeli kezelésére. Szeretném, ha nem dobálnátok össze-vissza a szemetet a szobába. Még szeretném, ha nem locsolnád rá. További felhasznosítás vége a megfelelő tápanyagi ásványi kioldása. Jó. Ne! A Freshbee World című. Ne! Tegyünk már ezt Ne akarják, ne akarják! Igen. Hát szeretném, ha Kosztel általános szobájának megfelelően viselkednétek. De megint ezt is ez a baromát. Továbbá. Jó van már. Nem szeretném a 10 óra után. Bármilyen 47,5 decibelnél hangosabb zajártalom érni a szomszédos szobában lakókat, illetőleg a sportolók között. Mutasd be, mert miért az egybefögéssel 41 decibel. Már az állatok is hangosabb lesznek, mint a hangosabbak lesznek. Jó, köszönöm, hogy meghallgattam. De azt így viszed vissza a sört. Szerintem a büdös kurva picsába. Jó. Mi mást mondhatnék még? Inkább semmit. Szeretnék üzenni édesanyámnak, kivel ágra hozott. Anya, szeretlek. Nehéz idők álltak mögöttünk az elmúlt 3 évben, de tudom, hogy te voltál az egyetlen ember, aki kitartott mellettem, iskolázott, szeretett, és Az nem bizonyított. és a támogatásomat, vagyis támogatott. Az élet rögös és ugyanakkor nehéz. Meg szeretném köszönni Józsibának, gyönyörű 15x74 centis betonjádát csinált, 3-2-es kavicsos betonból. Bekérdezkedünk valóban. Igen, Na csak. azt kell tudni, hogy ugye az osztályzott kavics következtében a simítás Nem francia. és a felületi érdességek megfelelőnek mondhatóak. Hát jó. A téli csúszásgátlás megoldása Hát itt. megoldottnak tekintjük. Már rá az üveget, hanem a... Illetőleg el szeretném mondani, hogy komoly vonzalmat érzek Geronazzo Mária bal melbimbója iránt, És a jobb, amely méretét és keménységét tekintve minden nemű európai szabvány felülmúl. Ennek megfelelően szeretném, ha tudnátok, hogy Stájurit levetkőzhetne bármely ezzel foglalkozó férfi magazinnak. Végeredményben mennyit szerettem volna.